hatással volt a betegségem, az asztma, ami azt eredményezte, hogy fizikailag le voltam gyöngülve, és nem állt rendelkezésre akkora levegőkapacitás, mint előtte. A pályám első szakaszában nagyon sok kritika ért, hogy bizonyos hangokat túlfújok, a hang szőrös vagy derb. Ez a mai napig egy meglevő hibám, amikor azt gondolom, hogy drámai effektust kell létrehozni, akkor túlságosan sok energiamennyiséget, túlságosan sok levegőt áramoltatok ki magamból, túlságosan gyorsan, és ez egy tisztátalan tónust eredményez. Az első elgondolásom már a betegségem előtt bekövetkezett. Verdi Attilájának a főpróbáját énekeltem a Margit-szigeti szabadtéri színpadon, mikroporttal, de mivel ez egy beugrás volt nekem, összesen egy nap választott el a premiértől, és azt gondoltam, hogy hát bármennyire is nem szokásom markírozni, most markírozni fogok, ami azt jelenti, hogy fél funkcióval éneklek, csak is a csengésre és csak is a vezetett hangra koncentrálva, azt a drámai töltetet és levegő áramoltatást, ahogy én megszoktam, nem rakom a hang alá. És elénekeltem az első felvonást, ami rengeteg magas hangban, rengeteg kitartott magas hanggal, nagyon impulzív szólammal együtt jár. Mikor is odajött a akkori legjobb barátnőm és a férjem, és azt mondták, hogy te azt mondod, hogy markírozni fogsz, hát mit tolol, mint az állat, hát úgy szól, hogy szétveti a szigetet a hang. És mondom, hogy de én markíroztam. Ez volt az első, amikor megtapasztaltam, hogy a magas lágéban, illetve extrém magas lágéban az az energiamennyiség, amit én belevetettem az éneklésbe, az nem hasznosult. Mert ők ugyanazt hallották, vagy még esetleg szebbnek hallották, szabadabbnak hallották a hangot, mint ahogy én megszoktam. És mondtam, hogy hát a fene egye meg, hát én azt szeretem, hogyha én belefekszem a hangba, és hogy igazán beleadok apait, anyait. De mondták, hogy igen ám, de ez a hang ugyanakkor átszól, és még sokkal szebb is. És nagyon kellemetlenül éreztem magam, hogy hát ez a semmi hang, amikor én csak ennyit csinálok, és éppen csak, hogy megfuvolázgatom a hangot, ekkorát szól. Igen, ekkorát szól. És akkor már át kellett volna gondolnom az egész magas regiszterbe való hangadásomat. Nem tettem, ez csak akkor következett be, amikor már nagyon súlyos beteg voltam, és nem volt mit átfújni, nem volt mit rátolni, mert egyszerűen nem állt rendelkezésemre, de ez volt az első olyan pont, amikor azt tapasztaltam meg, hogy amit én belül soknak élek meg, az kifelé egyáltalán nem sok. Hangszalagok egy gázfröccsel, egy levegőfröccsel találkoznak, akkor az az iszonyatos energia, amivel én megkötöm a levegőt, az egy idő után nem hasznosul. Hogy milyen analógiát tudok mondani erre, és már akkor is eszembe jutott ez a repülés a rudogróknál, hogy hát akkor nem látok azt, hogy ő bele gyorsúszás tempóval, hogy még tovább repüljön, vagy magasabbra repüljön, ő akkor már csak a meglévő mozgási energiáját használja. Mi lehet analógia az éneklésre, hogy ezt a jelenséget leírjam, hogy a magas hangokhoz tapasztalatom szerint kevesebb erő kell, mint a mélyhez. És nagyon sok hangszeres barátom van, és azt láttam, hogy milyen érdekes, amikor egy hegedűs, magas fekvésbe játszik, akkor soha nem leng annyira ki a keze a vibrátónál. Nagyon vibrál, de közelről kicsit.
és a vonót tartó keze is, amikor meg akar húzni egy magas és piánóállást, akkor nagyon koncentráltan, éppen csak szinte a szőr is a vonó szinte lehető legegyszerűbben találkozik, legkisebb energiával is úgy húzza meg, és mondjuk egy üveghang vagy egy magas állás, egy ilyen örök gyanta határán levő magas állás, mindig azt látom, hogy nagyon precíziós, nagyon kimért, kis karsúlyjal meghúzza, és egy gyönyörű hang szólal meg. Megkértem egy barátomat, hogy csináljon magas hangon nagy vibrátot, és nagyon erőteljesen húzza meg. És recsegett, ropogott, ugyanaz a hanghatás állt elő, mint amikor valakit hallunk ékszerezni, egy ilyen kemény, szinte torkos recsenés hallatszik. Ugyanakkor megkértem őt, hogy intonáljon egy mély hangot, egy nagyon mély hangot, és egy telt mezzofortét játszom. Nagy karsúlyt, nagy lendületet vett, nagy vonóval játszott, és nagy vibrátóval. És kérdeztem, hogy melyik a nehezebb, melyik jár több energiával? Azt mondta, hogy igazából ez a látható energia, ez egy nagyobb energia, de amikor ő a magas fekvésbe játszik, az a precíziós izomtónus létrehozása, az a testben ugyanolyan feszültséggel jár, de nem úgy nyilvánul meg. Nem jelent nagy mozgást, egy nagyon tartott és nagyon tudatos mozgással jár, de nem egy olyan látványossal. És elkezdtem magamon kísérletezni, és az lett a tapasztalatom, hogy legalábbis nálam úgy működik, hogy amikor mély regiszterben éneklek, annál nagyobb és nagyobb amplitúdójú mozgásra van szükség, nagyobb energia töltetet kell alul a vázizomzatban, a lábban, a fenékben mozgósítanom, hogy megfelelő alátámasztást nyújtsak, mint hogyha egy hosszúra nyúlt légoszlopot képzelnék el, és amikor magasan vagyok, akkor egy kicsit rövidebb légoszlopot, annál precíziósabban, annál kevésbé látványos módon, de annál tudatosabban tartva. És ez vezette el engem ahhoz, hogy a mélyekhez sokkal több energiára van szükség, mint a magasabb hangokhoz. Ez az egész énektechnikai rendszeremet átalakította, és ezt tett alkalmassá arra, hogy akár 2-2,5 oktávot befutó skálameneteket énekeljek, vagy olyan szerepeket, mint például a Szilágyi Erzsébetről az alsó A-tól a felső E-ig, tehát egy 2 oktáv plusz egy kvintnyi amplitúdot befogjak, mert ennyire tudatosan tudtam alkalmazni, hogy melyik hanghoz milyen energia kell. Ha csak arra figyeltem volna, hogy ott jön egy magas hang, és én neki feszüljek, akkor egyszerűen ez nem működött volna.
akik erre a bizonytalanságra mennek, és minden egyéni csalódás és frusztráció dacára ott van bennem egy hatalmas öröm, hogy ezzel foglalkozhatok, és a személyes tapasztalatom az, hogyha otthon gyakorlok, nekem speciál, az is akkora örömet ad, hogy én, mint ember, mint személyiség egyszerűen energiát kapok. Nevelzenek akadémiai tanárok, professzorok, tanszékvezető, uram, bocsánat, mondta azt, hogy ez nem hang.